időben történt, hogy Augustus császár rendeletet bocsátott ki, hogy az egész földkerekséget számlálják össze. József is felment Galilea Názáreth nevű városából Júdába, Dávid városába, Betlehembe, mert Dávid házából és nemzetségéből származott, hogy feljegyeztesse magát Máriával, feleségével együtt, aki áldott állapotban volt. Ott tartózkodásuk alatt elérkezett a szülés ideje. Mária megszülte egyszülött fiát, folyába takarta és jászolba fektette, mert nem kaptak helyet a szálláson. Pásztorok tanyáztak vidéken kinn a szabadban, és ének idején őrizték nyájukat. Már 2 hete vagy 3, öregapánkat várom. Na, nézd csak, ott jön, jól látom? Idős májas huppantós, jó estét! Na, öcsi, van-e hibám vagy kár? Ha a nyájat én vezetem, nincs ott semmi veszedelem. Hány az óra, öreg? 3 óra zöldre, feküdjünk a földre. Az öregnek kicsi kell. Alig iszik. Na, alig iszik. Bukik fel. Juhászaim, pajtásaim, de elaludtatok. Ennél a nagy nyájnál egyedül hagytatok. Mind úgy alszik, mint az összeesett duda. Ilyen hideg éjjel, talán nem is csuda. Milyen szép ma Betlehem, fényességet lát szemem. Egy szép csillag, amint száll, rozzant pajtánál megáll. Persehogyne. Talán a kolbász kukorékol a kéménybe. Gloria! Hallod-e, pajtás? Azt mondja, gomolya? Gomolya? Óha 2-3 talisznyámba gurulnak? Gloria! Gloria! Az eldolják! Ébredjetek! Ébredjetek! Ki vagy te? Égből küldött engem Isten, hogy az örömhírt hirdessen, hiszen ma megszületett, ki megjövendőltetett. Ej, mi dolog ez? Ej, mit jelent? Új örömöt mondunk nektek, kik itt jelen vagytok, megszületett Betlehemben, aki megváltótok. Rossz istállóban, szalmában, jászolban fekszik a messiás ebben a nagy fagyban. Kelj fel, öreg indulás! Vár minket a messiás! Uratéra, bakatéra, babszek okosa! Mit kurjongattok itt a fejem fölött? Csapófát az öreg alá? Csapófát az öregapátok fő térgye alá! El tud még az öreg a maga erejéből is állni. Ne féljenek, öreg! Velünk van az Isten! Nem félek én, csak a szívemre meg egy kis ső. Öreg, jöjjön velünk Betlehembe. Hová? Debrecenbe? Nem öreg, Betlehem. Kis Jézuska imádását. Elég már! Mit vigyünk a kis Jézusnak ajándékul? Hát egy bárányt, egy sajtot. Ilyen szegény pásztoroktól ennyi. Elég lészen, talán ennyi. Talán még egy Miután az angyalok visszatértek a mennybe, a pásztorok így biztatták egymást. Menjünk hát Betlehembe, hadd lássuk a történteket, amiket az Úr hírul adott nekünk. Gyorsan útra keltek és megtalálták Máriát, Józsefet és a jászolban fekvő kisdedet. Bárányvívő jó társam, mennybe tehetség, amit lehet köszönj. Érthajlással tisztel. Kérj áldást a nyájunkra.
Parasztok meg magunkkal hívjuk. Héten! Mi az a nagy fényes? Elkavilág, öle! És az a gyapjas? Kis bárány, öreg. Hát az a nagy fülű? Vissza már öreg! És a kis Jézus hol fekszik? Ott fekszik. Nézze meg jól! Vedd le, pásztor, a bundát! Takard be a Jézuskát! Hisz nincsen néki bundácskája, ázik, fázik lábacskája. Édes kis Jézuskám, még takaród sincsen. Szeretettel adom neked kopott pásztor szűröm. Én majd az éjszakát nélküle is tűröm. Édes kis Jézuskám, én egy kis bárányt hoztam az alomból. Szépnek leginkább ezt tudtam. Én is neked adnám, gyerek kis sajtocskám, de hosszú volt az út, és lyukas a tarisznyám. Talán elvesztettem, vagy megettem. Ide írtam, bíz, elfelejtettem. Köszönöm, pásztorok, köszönöm ti nektek, s kívánom, amelyben örvendezhessetek, amelyben mindnyájan jutalmat nyerjetek, ott örökké tartva örömben éljetek. Köszönjük, fiaim, szép ajándékotok, Isten jutalmazza minden fáradtságtól, adja meg orcáját, örökké látnotok. Boldog karácsony, jól várok neked, és mindenki másnak szép ünnepelken. Egy év megint elmúlt, s már itt van egy út, de gondolj a
Akkor boldog